Na, van egy ilyen rendszámunk, ami Kaliforniából származik. És ez így néz ki. És van egy ilyen, ami magyarországi, igen, itt van Hungary, és ez egy ilyen rendszám. Ezt nem szoktuk sűrűn látni a kocsikon, csak ritkán. És van egy ilyen rendszámunk, aminek ez egy kicsit furább, és itt ugye több szám van, mint az előzőn, ott csak egy volt, ez meg itt 3, ez a 08-as 12, és az is 12. Ez egy ilyen rendszám, és van még egy ilyen bordó, és ez ugye ezt se szoktuk itt Magyarországon látni sokszor, már nem szoktak ilyen autók járni, és nem ilyen rendszámmal. És van egy ilyen magyarországi, Hungary elektromos kocsikon szokott lenni, például a elektromos töltős Toyota, Nissan, ilyeneken szokott lenni. És jön még egy kaliforniai, ami meg így néz ki, és hasonló. Jön egy ilyen, ami meg, ez is szintén Hungary, ez hasonló, amit már később mondtam, ez ilyen. Ezen is egy számban a 23-as, és jön most egy HGS 911. Ez meg így néz ki, ezen még ország neve sincsen, már ez régi. Van egy ilyen piros rendszámunk, ami így néz ki. Ami ilyen piros színű, és van egy ilyen sárga rendszám, ami ilyen. És a sárga rendszámnak van ilyen, és ez ilyen rendszám, és ez meg egy AAAA 122, ez szintén Hungary, és van egy ilyen kaliforniai, ami így néz ki, és hát igen, itt még fekete lenne, de így oldottam meg. Jó? Jön egy, ez is kaliforniai, ennek az a rendszáma 8TR S777. Na, ezt meg én én találtam ki ezt a rendszámot, ami így néz ki, ami ilyen. És igen, van egy ilyen kaliforniai, ami 201 45 a D1. Ilyen, meg van egy ilyen, ami hát ilyen rendszám, ami Hungary HS258, van egy ilyenünk, és van egy ilyen rendszámunk, aminek CD 147 436, és a végére is értünk, és ez 16 rendszám, amit csináltam, és igen, 16 rendszám, és vége.